Nem ment ki, az volt a baj. Elment ki a labda, Ja. összeszedtek 3 védőt, itt indult ez a szerencsés. Jó, nyugodtan! Zoltán. Igen, nincs ott senki. Pattanni fog, látom, hogy pattan! Hát látom, hogy pattan! Vedd Én el! is lássad! Azt a kurva Nem élet. vagy csinál tovább, Ne még add egyszer neki! megvan! Még egyszer, nyugi! Ne add neki! Nyugi! Még egyszer, Ne add oda, Zsolt, ne add oda a tiéd! Most meg. Fiat, Filip! Na, Nyugodtan! így van! Bravo, Zsolti! Ennyi kell! Javítsd a hibádat! Javítsd a hibádat, így van! Figyelj! Hátad mögött! Attila! Fordulj meg! Attila! Milyen Attila? Ne menjen el! Bravo! Ilyen Zoli! Zoli! Igen! Állj vissza már, Gyere följebb! Állj vissza, keresd az embert, Attila, keresd! Figyelj oda! Ne kéne, ne Fogj Anders! Nézd ki magadnak egyet! Fordulj meg, Attila! Hozd el! Bazd meg! Miért nem fejelted? Ja. Vágódik a labda, bazd meg. Túl állom. Labdába, persze. Befog már élni. Gyerünk, Józsi! És ezeket a videókat kinek adod utána? Jó, kapus, csak le. Tibinek. Ha nem érted senki! Összevágja és fölrakja. Ki? Tibi. Milyen? Ja, izénak, Holcernak? Figyelj a kipattanóra! Holcer! Megyeri! Kipattanóra, figyelj! Há, ide van, hideg van. Gyere följebb! Gól. Ugrik! Rúg ki, Zsole! Gyönyörű volt! Meg jó is indul! Vigyel! Indulnak Forgass meg! Végre! Tovább! Egyből! Csináld meg, Zoli! Jézusom, kész, elbosz. Na, megcsinálja. Add be! És ennyi volt! Nem, visszaszerzi. Bravo, Zola! Add be! Na, Bazd meg. rúgd rá! Ott jó van! Ide jó! Jaj, mekkora gól lett volna! De gyönyörű volt, Dani! Add meg! Mint a zsinóra húzták volna. Bazd meg, és kifogták. Nagyon fogott a gyerek, az Gyere! büszke. Gyere, Dani! Kurva nagy volt! Jó kapus. Telírűzte! Ez a kapus bravúr. Az volt. Hát ez én babán is láttam. Hát én is. Bemegy a picsakba. Az meg nagyon nagyot fogott. Kinek? Óriási lett volna meg. Az én góljam. Csak rajta Közeli Nem hogy volt. megfordulni. Közeli volt. Holcer! Na, Dács! Na, Zsolti, tiéd! Tovább! Kész! Megyeri! Szerezd meg a labdát! Szerezd meg! Jó, ilyen. Nem van ennyi? Nyomjátok Kérdés, meg! meddig bírja az ellen. Addig. Kész vége. Aha. Ő is belesik abba, hogy egy... Most még elő. Minket sürgetőt nem tudom sürgeti miért. a Ja, kapus húzta az időt. Nem baj. Hadd legyen benne. Elrúgni egy gólt, az... És indulj! Nem volt dobás. Hello! Úgy. Nem így dobunk! Hello, ne kapkodjuk el, fiú! Ennyire nem kell sietni! Megint alkó dolgok, de megint látod! Ők Ott volt az jönnek. István És ők helyzetbe, jönnek. érted? És ők jönnek. Hagyjon engem békén. Küzdál! Ancilla. Oha! Az megint rövid. Támad Csincsilla. le! Nyugi! Na! Jó! És Vidd le! csinálj! Vidd le! Vidd le! Zoli, a tisztelet, ne trükközzünk! Menj oda, Attila! Ilyen, Zoli! Megtolja. Ilyen, Zoli! Vége. Mondtam. Ezt eltalálja. Akkor rajta. Menj oda, Attila! Az piros. Igen. Zoli! Bravo, Zsolti!
Az elég Rádinak a izé. Az meg ne trükközzünk! Te vagy... Jó, hogy nem ért el a gyerek. Zoli, teljes vissza az utolsó! Te neked kell elsőnek! Te neked kell ott menteni hátul, Zoli! Azért volt.